Sziasztok, Vég Arnold vagyok, és ez ismét a Mix Factor TV. Iván, Endre és Szabolcs 3 jó barát, akik úgy döntöttek, hogy létrehoznak egy stúdió bútorokat gyártó céget, és ezzel meghódítják az egész világot. Mostanra több mint 4000 stúdió alkalmazta az ő bútoraikat, és 4000 stúdiót rendeztek be az ő termékeikkel. A velük készített interjút láthatjátok most. Még mielőtt belevágnánk a Busó Audióikkal készített interjúba, hadd emlékeztesselek titeket, hogy érdemes a csatornához csatlakozni, érdemes különböző tagságokat váltani, rengeteg extrával készülünk nektek, folyamatosan készülünk, és a háttérben folyamatosan zajlanak a munkálatok, hamarosan egy jó nagy adag csomaggal fogunk érkezni, amit csak a tagok láthatnak majd, de nem azért, mert azokkal akarunk kiszúrni, akik nem tagok még, hanem egyszerűen, ahogy szoktam mondani, van olyan ember, akit több minden érdekel, mint amit simán az oldalon megosztunk veletek, úgyhogy aki még többet akar tudni a dolgokról, az érdemes, hogy csatlakozzon a csatornához. És ne feledjétek, november 16-án a Lurdi házban pedig Lord of the Mix rendezvény, vészesen fogynak a helyek, tessék jelentkezni, ne gondold, hogy ráérsz jelentkezni, érdemes már most lefoglalni a helyeteket. De vágjunk is bele az interjúba. Sziasztok! Nagyon örülök, hogy sikerült ezt az interjút nyílbeütni. Mostanra ugye lement az a videó, ahol kicsit belenéztünk a gyártási folyamatokba, úgyhogy a nézők már láthatták, hogy egy ilyen asztalnak a gyártása hogyan zajlik és milyen folyamatokon megy keresztül. De rólatok, illetve a cég hátteréről még egyáltalán nem esett szó, és engem érdekelne az például, és jó néhány kérdéssel érkeztem meg hozzátok, hogy meséljetek egyáltalán arról, hogy pattan ki 3 ember fejéből az a gondolat, hogy csináljunk egy olyan céget, aki világszinten felveszi a versenyt olyan stúdió, bútor, gyártó cégekkel, akik addigra már uralják az egész piacot, hogy vesz rá 3 magyar embert a lélek arra, hogy létrehozzon egy olyan céget, ami tudatosan úgy lett felépítve, hogy ez aktív résztvevője legyen a nemzetközi stúdió zenei világnak. Abszolút adta magát a dolog, mert saját stúdióinkba terveztem az első asztalokat, és annyira tetszett mindenkinek, hogy így elkezdtünk az Endrével, mert Endrével mi stúdióztunk, több stúdiót is építettünk, és mindegyikbe kellett valamilyen asztalt tervezni. Ja, egyébként ott ismertük meg az Ivánt, mert ő egy német zenekarnak zenekarvezető volt abba. Valami ilyesmi volt, igen. Igen, meg szint is, igen. Tehát mi ott ismertük meg egymást így 3-an, és már akkor tudtuk, hogy valamit akarunk együtt csinálni, de még nem tudtuk, hogy ezt. Tehát akkor 3 aktív zenészről beszélünk, aki a maga területén mindenféleképp zenével foglalkozott előtte, és használt is ilyen termékeket. Tehát, hogy nem az van, hogy az IT is, az asztalos, és nem tudom ki összedugta a fejét, hogy csináljunk asztalokat. Ti olyan emberek vagytok, akik gyakorlatilag a saját életükből hozzák a tapasztalatot az ilyen. Így van, és a mai napig egy picit magunknak tervezzük, vagy magunknak álmodjuk ezt az egészet. Sőt, az Endre, ebben majd rátérünk, hogy megyünk sorba végig a gyártás folyamatig, de valójában az Endre szerintem a mai napig így magának rendezi be a különböző szobákba az asztalokat, mert ő az, aki összeszedi, hogy milyen cuccok kerüljenek bele, úgyhogy mindig látom a csillogó szemét, hogy örül neki, hogy meg tudja csinálni. De szerintem az abszolút előnyünk, és kicsit szerintem ezzel is választ minket a konkurenciától, hogy érezhető, hogy mi ebből a szakmából, mármint a zenei szakmából jövünk, és tulajdonképpen itt 2 szakma találkozásánál, meccéspontjánál a Szabi által jött létre ez a cég, mert a Szabinak, az apukányának volt egy asztalos cége, és a Szabi magába szívta gyerekként ezt a tudást, és tulajdonképpen ennek a két szakmának az ötvözeteként jelent meg a fejünkbe a gondolat, hogy lehetne ilyen stúdió asztalokat. Közben ide is pillantgatok a papíromra, mert ez a kérdés nekem fel is van írva, hogyha saját magatokat össze kell hasonlítani a konkurenciával, akkor mi az, ami leginkább megkülönböztet titeket bármelyik nagy brandtől, de akkor ezek szerint elsősorban hogy a zene irányából jövünk, és mind a 3-an ugyanolyan megszállottak és szenvedélyesek vagyunk, és kimondottan a zenei, tehát a bútor tervezésnél is a legelső mindig az, hogy elképzelem, hogy ott ülök az asztalnál, hogy én azt hogy használnám. Tehát nem egy asztalos irányból jövünk, ahol fogalmatlanul állunk a dolog előtt, hanem konkrétan tudjuk, hogy nekünk mi kell.
Közben a kutyusra néztünk, mert ő aranyos. Igen, akinek plugin a neve. Igen, nyilván. Tehát akkor alapvetően az van, hogy ti valahol ezt magatoknak csináljátok elsősorban, Igen. és használjátok is ezeket az asztalokat. Olyannyira, hogy én minden első példányt, majdnem minden, mert a nagy keverőbeépítésekkel nem fogok otthon foglalkozni, de én mindegyiket otthon összerakom és használom egy darabig. Tehát akkor ti nem csak gyártjátok, hanem használjátok Használjuk, is. persze. És valahol magatoknak csináljátok, és ha ez másnak is jó, akkor meg létrejönnek Így van. ezek a... Így van. Mik voltak azok a technikai akadályok, vagy akár céges akadályok, amiket el kellett hárítani első körben? Mi volt a legnagyobb akadály ahhoz, Szerintem, hogy ez elinduljon igen, egyáltalán? aki vállalkozást csinált valaha, az pontosan tudja, hogy gyakorlatilag az egész az folyamatosan úgymond akadályok és folyamatos változás, tehát azt tud életben maradni, aki változik folyamatosan. Hát rengeteg volt az elején, főleg rengeteg ilyen jogi probléma volt. Képzeljétek el, hogy Amerikában az első szállítmánynál derült ki számunkra, hogy például a faanyag nem érkezhet meg csak egyszerűen kintre. Tehát kell mondjuk olyan, hogy hőkezelési nyilatkozat, hogy az a fa steril, nem viszünk ki másik országot, igen, vagy bármilyen kártevő. Úgyhogy rengeteg ilyen volt. Aztán ugye volt az első szállítmányunk, az papírdobozba ment, rommá tört. Tehát az ott Atyaisten. újra kellett Olyanat különni. csináltunk, hogy Németországban, ahol én akkor laktam, jött be a csomag Magyarországról, én átcímkéztem és feladtam DHL-re Amerikába. Igen. Mert Rengeteg. az volt a legjobb ár. Tehát csak így jött össze ez a dolog, mert még nem voltak meg azok a kapcsolataink a szállító cégekkel, amik most. És így ment, és ilyen félig összerakva mentek. Igen. De azt Igen. hiszem, hogy a legnagyobb kihívás az egy teljesen kézi gyártásról való áttérés a precíziós gyártásra, amit a CNC géppel értünk el. Az nehéz volt, de gyakorlatilag jót léptünk, tehát abban az irányban nagyon jó volt lépni. Igen, tehát onnantól kezdve, hogy ugye nem volt két ugyanolyan alkatrész, mert minden kézzel készült, kézzel csiszolgatták le az emberek az alkatrészeket, jutottunk el oda, hogy ha valami összetörik, akkor ki tudjuk cserélni, nincs probléma. És Ott azért voltak az alkatrészekben szórások. Hát ezt úgy képzeld el, hogy a vázlatrajz után egy valós méretbe egy farostlemezre volt felrajzolva, és jöttek az asztalos bácsik, és ott méregették, hogy melyik alkatrész Atyaisten. hogy lesz legyártva, és akkor kerültek rá furatok, és akkor menet közben megbeszéltük. A legdurvább az volt, hogy az első ilyennél így felé álltak, így nézték, hát ez így nem jó. Ez nem adja ki, ez nem fog működni, mondom, majd meglátjuk a végén, legyen összerakva és működött, tehát jól van. Akkor például a megjelenítés az jutott még eszembe, az is egy nagy kihívás volt az elején, mert ugye mire gondol az ember először, van egy termékünk, akkor azt fotózzuk le és tegyük fel a weboldalra. Csak aztán rájöttünk, hogy hát ezeket azért nagyon macerás fotózni, eleve műterem kell hozzá, megfelelő fények, odaszállítani az asztalt, összerakni, szétszedni, és akkor kitaláltuk, hogy mi lenne, akkor már ilyen hallottunk erről a 3D-s megjelenítésről, hogy mi lenne, ha ilyen 3D grafikákkal próbálkoznánk, és a mai napig ez annyira bevált, hogy így vannak fenn a termékek, tehát ezek nem fényképek, hanem minden 3D grafika, még a berendezések is. Ezt akartam mondani, hogy én ezt annyira elhiszem ezeket a fotókat, hogy frankon elkezd az ember irigykedni. A jó CL1-be is van, LA2 egy asztalba, és tele UAD-dal, és mit tudom én, tehát, hogy, és frankon az van, hogy van egy ember, aki még azokat a berendezéseket is lemodellezi. Igen. Tehát ő virtuálisan ezt ki tudná venni a regből, és más sorrendben Valójában igen. állat. Állományban van egy 3D grafikus folyamatosan a cég. Aki egy festőművész egyébként. Nem gondoltatok arra, hogy esetleg egy ilyen építsd magad oldalt csináljatok a Busó weblapra, hogy mindenki a saját berendezését, vagy ahhoz leginkább hasonlóval be tudja rendezni, és tehát ezáltal még inkább olyan lesz az asztal. Van ilyen tervünk egyébként, tehát szeretnénk egy ilyen konfigurátort készíteni, ahol ha nem is az összes létező outboard van, de hogy Persze, hát az lehetetlen lenne. limitált adagból össze tudod rakni a saját asztaladat. És akkor mindjárt adná magát, hogy kiegészíthetnénk az akusztikai panelekkel, amiket régóta tervezgetünk.
mert hogy elég sok minden van még tervbe véve. A következő kérdésem az szépen fel is van nekem írva, és ilyen tematikus sorrendben, hogy amikor egyáltalán egy asztalba belevágtok, vagy egy következő termékbe, hogy azt akkor ezek szerint jól értem, hogy részben a saját igényeitek szülik, másrészt a környezetetekben lévő hangmérnökök igényei alakítják, vagy hogy jön létre egy-egy termék egyáltalán, hogy jön létre a master széria, hogy jön létre abból az 1-es, 2-es, 3-as, hogy mi kell ahhoz, hogy egyáltalán felkerüljön nektek a térképetekre, hogy egy ilyen asztalt csinálnunk kell. Mi az inspiráció? Hát az, hogy milyen a kiépítése egy-egy terméknek, meg hogy hányféle van belőle, ez azért lassan alakult ki. És egyébként nagyon sokszor van visszajelzés, vagy igény vevőktől. Nálad is volt egy ilyen, ugye a 3x10U, volt már előtte ilyen asztalunk, de amikor te megláttál egy másik bútort, kiindultál abból fejbe. És melyik volt ez a nagy klasszik valami volt? Klasszik, igen. Csak igen. Az volt, hogy az, akkor majd itt most kiderül rögtön, hogy a design miért ilyen, ez egy régi pult forma volt, ugye, hogy volt a 10-ús döntött reg, és felette, mint a pultoknál a mérőhíd, egy még jobban megdöntött 3-ús rész volt. Neked az a rész nem tetszett benne, mert magasra nem volna. tetszett, hanem nekem nem lett volna optimális, ideális az én stúdiómban. Tehát mindenki felől, aki bedob valami ötletet, vagy van valamilyen igénye, az elindít valamit a tervezés irányába, és nagyon sokszor van, hogy így hozzárakjuk. Rengeteg irányból jönnek, így egymás között is még nagyon sokat beszélgetünk róla, hogy most milyen asztal lenne jó. Ugye ez az emelhető lábas dolog, ez is az Endrének volt a happy-je, hogy rossz ülni állandóan az asztal előtt, milyen jó lenne, ha mozgathatnánk az egész komplett asztalt. Szóval... Igen, én például full utáltam az emelő talpas megoldást, mert én úgy voltam vele, hogy van egy megszokott képed, ülsz a sweet spotba, és hogyha fölötte vagy alatta van a hangfal, az nem lesz jó. Vannak olyan munkafolyamatok, aminél nem annyira zavaró ez, és nyilván van olyan vevő, akinek ez az igénye. Meg főleg így, hogy be tudod programmal állítani magadnak azt a 3, nem tudom, pontot, amit te szeret, azért ott meg egyet ki tudsz alakítani úgy, hogy az a tökéletes sweet spot, és akkor van egy álló, aminél nyilván nem az a fő szempont, hogy tökéletes legyen a hangzás, hanem hogy a hátadat kimélt kicsit, de van olyan munkafolyamat, aminél még nyilván nem egy végső masteringnél. Persze. De van, ahol ez tök oké, és tök jó. A másik, ami még eszembe jutott, hogy szerintem pont ez, hogy a zenéből jövünk, tehát kezdettől fogva a mi fejünkbe azért egy picit így elszeparálva a munkafolyamatokhoz dedikált asztalok voltak a fejünkbe, tehát hogy azért egy picit más valaki, aki otthon inkább csak zeneszerzéssel foglalkozik. A nevek is visszatükrözik a termékek. Más egy broadcast szituáció, más egy stúdió szituáció, más egy mastering szituáció, tehát hogy ezekhez próbáljunk dedikált asztalokat készíteni. Ivánnak még mindig az volt a nagy menése, hogy minél kisebb legyen az asztal. Csináljunk kisebbet, mert otthonra tudom, csak van egy ergonómiai határa a dolognak, de ő annyira szereti feszegetni ezt, hogy közben meg van, ami már nem meg ez is abból fakad, hogy ő akkor egy kisebb lakásban lakott, és neki kellett. Neki az volt a praktikus. Igen, egy ebből látszik, hogy magunknak mindenki leül otthon, és így gondolkodik, hogy milyen asztal kell nekem. Hát abból aztán lesz széria a végére, amit sokan használnak. És hát egyébként ilyen iteratív kis javítások kerülnek be mindig folyamatosan az összes modellben. Tehát most amit csinálunk az az, hogy azok az asztalok, amik nem ilyen motoros lábon vannak, ott is lesz egy állíthatóság a talpnál, mert hogy van, aki kisebb, van, aki akkora, mint a Szabolcs, és egyszerűen más asztalméret az, ami kényelmes. Erre nem is gondoltam volna. Nagyjából mennyi idő, amíg egy papíron rajzolgatástól eljutunk egy készasztalig? Mennyi idő alatt evolválódik annyit egy asztal, hogy ez megszülessen a valóságban? Van, amikor egy asztal az ötlettől a megvalósulásig már másnapra megvan, mert gyakorlatilag a rajzokat leadom és már megy vágásra. De van olyan, főleg amikor olyan nagyon komoly szerkezeti változtatások vannak, ami még újdonság, és nem lehet ugye egymás után másolni a sémákat, ott például azért eltelnek hetek. De nagyon gyorsan megy. Maga a tervezés gyorsan megy, mert tehát
fejbe megy a tervezés. Tehát valójában nagyon sokáig a tervek fejbe mennek, először ugye az ergonómia alakul ki, tehát hogy mi hol legyen, és utána az már adja, hogy körülbelül mi legyen a formaterv. Aztán amikor ez megvan, akkor ülök le a gép elé, régen papír elé ültem le. Egy matek füzetbe rajzoltuk az első asztalokat, most már egy ilyen designer, nem kedes programmal, egy vektorgrafikus programmal rajzolom ki, mert nagyobb szabadságot ad, és menet közben mindig küldöm a srácoknak, aztán mindig megbeszéljük, hogy tök jó, de ne így legyen, picit változtassunk, vagy a forma nem tetszik. Szóval egy ilyen nagy közös munka, ez a vége, hogy milyen lesz az asztal. Van, ami pikpak egy nap alatt megvan. Van olyan, hogy elküldöm a rajzot, nekem már addigra gyakorlatilag a komplett alkatrész terv minden megvan, mert tudom, hogy azt fogják mondani, hogy az jó. De olyan is van, hogy nem csinálom meg, mert érzem, hogy valahol sántít, és azt fogják mondani, hogy például volt most egy olyan ASP terv, amit így kimondottan így, hát azt így furcsán úgy jellemezték, hogy olyan, mintha egy ilyen olasz pornósztárnak készült volna. Micsoda? Így félretették. Olyan formája lett, igen, mint hogyha egy ilyen olasz, nem tudom, ilyen bőrdíszműves tervezte volna, azt levettük, kicseréltük, lett helyette egy másik. Szóval sok minden van. És melyik az az asztal, ami lett helyette, vagy ami... Ugyanaz megmaradt az ASP-hez, az Audienthez, csak formailag változott meg. Ja, értem. Tehát szerkezetileg, ergonómiára minden szempontból ugyanaz. Egyébként pont ezek a keverőpultosok azok, amik már előre a keverőpultnak a formája már ad egy irányt, hogy mifelé mehet el a forma. De ezt megváltoztattuk, azt az ASP-t. Nem tetszett, pedig már felkerült a webre is. Ha már a szerkezetről és az ergonómiáról beszéljünk az anyagfelhasználásról. Már a videón kívül beszéltünk arról, hogy jó néhány anyagon vagytok túl, hogy mi az, ami nem vált be, miért nem vált be, van-e akusztikailag szerepe, vagy csak a masszivitás szempontjából van ennek jelentősége. Másképp szól-e egy ilyen anyag, olyan anyag egy stúdióban, ezzel van-e tapasztalat? Nagyon sok tapasztalat. Általában tényleg végigmentünk most már a tömörfától egészen a bútorlapig mindenem, és mi is magunk is nagyon meglepődünk sokszor, hogy akusztikailag mennyire másképp viselkedik. Nyilván a minél keményebb egy felület, tehát például a rétegelt lemez nagyon szerette a szabi tervezés szempontból, mert statikailag nagyon jól viselkedik az anyag, viszont annyira egy ilyen tükröző felülete van, ami akusztikailag éreztük. Meg rezonancia szempontjából van egy saját karaktere, amit hozzáad ha jól csillapított a szobád, akkor hallod, nyilván egy rossz akusztikában nem veszed észre. Meg akkor, tehát attól függ, hogy milyen hangnyomással használod, de hallod rajta, mindegyik anyagon hallod. Azt nem mondom, hogy nem lehet a tervezésnél segíteni azon, hogy egy anyagnak az akusztikai jellemzőit valamennyire tud alakítani, mert bizonyos merevítők beépítésével lehet változtatni. De vannak olyan asztalok, ahol nem tudsz ezekbe annyira belenyúlni, mert például a reflexiókat egy nagy tükröző felületnél nem tudod nagyon alakítani. Mindenkinek mondom, hogy pakolja teli az asztalát valamivel, hogy valami puha fűsállatok a legjobbak, vagy macska feküdjön fel, vagy bármi, mert akkor eltűnnek ezek a reflexiók. Vannak nagy különbségek. Ez a mostani bútorlap egyébként, amennyire én féltem tőle, egészen bevált. Tehát most arra így jobban viselkedik akusztikailag, úgyhogy ezt viszonylag jónak érez. Statikailag nagyon sokat kellett dolgozni rajta, hogy amit megterveztünk rétegelt lemezből, és utána másik anyagból kellett gyártani, ott iszonyat sok ponton kellett plusz merevítést adni, mert semmi köze nem volt. Volt egy rövid időszak, amikor nem is annyira rövid, pár év, amikor MDF-eztünk. Hosszú volt az. Festett, igen, akkor festett. Az MDF egyébként nagyon jól viselkedik akusztikailag, ott viszont a festés volt egy borzasztó... Hát az macera nagyon nem, tehát eleve egy ilyen festőkamrát üzemeltetni, az egy borzasztó dolog volt. Igen, a környezetnek sem jó, és az embereknek sem jó, és senkinek nem jó. Azt elfelejtettük. Egy jó ideig benne voltunk, az volt az első kényszer átállás, amikor a tömörfa alapúról álltunk át, és olyasmit kerestünk, olyasmi anyagot, ami hasonlóan viselkedik, mint a bükkfa, a tömörbükkfa. De érdekes. Mert hogy a bükkfa az, amelyiknek egy ilyen semleges szerkezete van, tehát pont ezek a
pászták nem különböznek egymástól, tehát egy ilyen átlagolt sűrűségű fa, az MDF volt hasonló. Az is tök fontos nekünk, hogy a torlap, amit használunk, ez más ilyen faipari munkák tulajdonképpen hátrahagyott szemetéből van elkészítve, ezért egy újra felhasznosított termék. És ezt én nagyon szeretem benne, hogy hát a gyártó azt mondja, hogy carbon negatív, tehát hogy több. Igen, egyébként tehát a tömörfa gyártásnál már a fának az árazásán is lehetett látni, hogy elkezd nagyon elszabadulni a jó faanyagnak az ára. Tehát ott is gondolkodtunk rajta, hogy a végén olyan bútorárak lesznek, hogyha tovább folytatjuk azzal. Szóval ez volt a legjobb lépés, amit csinálhattunk. Egyszerűen a világ ilyen, felé haladunk. Igen, visszatérve a kihívásokra, amivel kezdtük, tehát azért az anyag változtatások. Az mindig. Ez sokszor volt, hogy egyszerűen olyan árba lett először a tömörfa, aztán a rétegelt lemeznél is volt egy olyan pont, amikor hirtelen nem is tudom hány százalékos. Igen, nagyon sokszor volt ez valahol még a Covid környékén volt, amikor a rétegelt lemez egyszer csak 6-szor annyiba került. Hát a háború óta. Vagy Akkor azóta főleg igen. A legtöbb ilyen rétegelt azonnal jön. Hát nagyon sokszor kényszerülünk bele gazdasági szempontok miatt ebbe, hogy anyagot váltsunk, de aztán valahogy mindig tök jól jövünk ki belőle. Tehát addig agyalunk, addig mesterkedünk már ott a végén a tervezésnél is, már az elején, meg a végén a gyártásnál, hogy hova milyen merevítőt rakjunk, hogy nem lesznek rosszabbak ezek az asztalok. Tehát ez a most kialakult bútorlapos rendszer, ha ebben benne maradunk, szerintem ez teljesen jó. Tehát nekem otthon például jól csillapított a szobám, egyáltalán nem hallom ezt az asztalt, a mostani asztalomat. Ezt akartam mondani én is, hogy engedjétek meg, hogy én is, mint felhasználó adjak ilyen visszajelzést nektek, hogy nálam ugye volt egy Artist szériás asztal, szerintem az még egy előző széria. Az volt a rétegelt, igen. És ott egyértelműen hallatszik az a tipikus jelenség, amit minden stúdióban lehet hallani, hogy az asztal reflexióban van a hanggal, és hogy reagál az asztal, mint hogyha egy egy igen, nagy versenyzongora lenne, tehát van reakció, és nem visszaverődés feltétlenül, hanem van egy ilyen umf a hangba. Igen. Viszont ez az asztal, ez az új Master 3, ami viszont hozzám került, az olyan, mint hogyha nem lenne asztal a stúdióban. Igen. Erős túlzással majd, hogy nem akusztikai elemként funkcionál a stúdióban az asztal, és semmiféle búgás, kongás, zörej, semmi nem jön belőle. Igen, ezeket próbáljuk is szűrni, tehát annak ellenére, hogy tudjuk, hogy az anyag már hogy viselkedik, azért majdnem mindegyik nagy szériába gyártott asztalt összerakjuk. Tehát nálam mindig össze van rakva, van, amikor egy fél évig használom, van, amikor csak pár hónapig, de mindig ott már kiderülnek bajok. Tehát kiderül az is már a szerelésnél, hogy benéztem valamit, egy kicsit lehetne könnyebbre venni, mert ez megint nagyon fontos szempont, hogyha elkerül a vevőhöz, akkor ne az legyen, hogy rögtön az elején megőrül, hogy egy összerakhatatlan káoszt kapott. Úgyhogy, és ezt köszönjük a Kristófnak is a végén, mert ő csinálja a szerelési rajzokat. Kialakult, ez az anyag, ez most kialakult, úgy érzem. Én azt gondolom, hogyha az összes többi gyártó termékével össze kell hasonlítani, akkor ezt nyugodtan mondhatjuk, hogy a ti asztalotok, bármilyen hülyén is hangzik ez, de jól szól. És ez nagyon-nagyon fontos szerintem, hogy... legfontosabb, igen. Hogy azért én, aki beteszek egy ilyen hatalmas fafelületet egy viszonylag kicsi stúdióban, nekem egy 12 négyzetméteres stúdióm van, nem kell harcolnom az asztal ellen. És ez óriási dolog, szerintem. Igen. Köszönjük a visszajelzést. Igen, így érzékeljük mi is. Akkor te is megerősítesz tulajdonképpen abban. Abszolút, szerintem ez egy jó döntés volt, igen. Hogy ez a bútorlap sokkal jobban viselkedik akusztikailag, mint az előző asztalod, ami még a rétegelt. De úgy, hogy olyan, mintha szivacsként viselkedne, igen, miközben nagyon kemény, tehát én nem is értem, hogy mi történik. Nincs saját rezonancia, nincs saját testhangja az asztalnak, ez a fontos. Ne legyen. Azt gondolom, hogy ilyen munkafolyamatoknál, amit egy stúdióba végzünk, ott nem akarjuk az asztalt hallgatni. Beszéltünk már arról, hogy hogyan alakul ki egy modell. Arra van-e lehetőség nálatok? Gondolom van, és gondolom megvan erre a maga kerete, hogy ez hogyan tud működni, hogyha valaki mégis olyan asztalt akar, ami eltér attól, amit sorozatgyártásban csináltok. Ilyenkor mi a helyzet? Létezik egyedi gyártás?
Valamennyire igen, azt szoktuk csinálni, hogy a vevőket mindig valamelyik alapmodell felé tereljük, és akkor azt tudjuk átalakítani. Bizonyos szélességen alakítani az semmi, a mélységen alakítani az problémás, mert ott már változik a forma, akkor a Szabinak valamit terveznie kell, tehát hogy statika, mindenféle előjön, de és ez 95%-ban lefedi Úgy szoktuk szűrni. Egyébként van olyan, amikor belemegyünk teljesen full egyedi elképzelésekbe, de ez akkor éri meg, ha azt látjuk rajta, hogy ebből mondjuk egy szériaasztal kialakulhat. Mert maga a tervezésben, meg az összes környező dologba fordított energia az olyan nagy, amit a vevő nem tudna megfizetni egy ilyen egyedi asztalnál. Tehát régebben volt, több egyedit vállaltunk, de akkor ugye a kézigyártás miatt ez nem volt annyira szembetűnő, mint most. Tehát most megállítani egy széria gyártást, és berakni egy olyan egyedit, ahol tudjuk, hogy 5-6-szor annyi idő elmegy rá, és elveszi mondjuk 5 másik bútortól az időt, az nem mindig éri meg, de mindig tudunk olyan kompromisszumokkal a vevők felé valamit nyújtani, ami neki megfelel a végén. Vannak néha egészen extrém kérések, és most is volt egy nagyon Mondjatok egy pár ilyet. Volt egy olyan asztal, ahol egymás alá 2 hatalmas nagy kalapácsmechanikás billentyűzetet akart valaki beépíteni. Aha. És hát nyilván ugye emelő asztallapos verziót választott, de nem tudom elképzelni az ő munkafolyamatát, hogy ott mi történhet. És vannak olyan igények, amire azt mondom, hogy persze, hát ha megvalósítható, csináljuk meg. Lehet, hogy rá fog jönni később, hogy nem úgy tudja használni, mint ahogy az ő fejébe volt, mert a legtöbb embernél problémát okoz ugye maga a 3D-nek, a méretezéseknek az elképzelése. Be akarja tenni a fiókot, be akar tenni még egy keverőpultot, ami be van süllyesztve, már ütközik a fióktérrel, rakjuk lejjebb a fiókot, akkor a lábtérrel van probléma, szóval nagyon sok vevővel kell ilyen dolgokról beszélgetnie. Iván az, aki a legtöbbször próbálja nekik elmagyarázni, hogy nem fog működni. De nyitottak vagyunk az egyedire, csak nem mindent éri meg elvállalni. Igen, talán a legjobb példára az, amikor valaki konzolbeépítést akar, és akkor jön hozzánk, az a LR200-as konzol lesz a legjobb szerintem, hogy ehhez tudtok-e asztalt, és akkor azt mondjuk, hogy persze, mert abból tudjuk, hogy abból azt felrakjuk utána a weblapra, és akkor gyakorlatilag valószínűleg mi leszünk az egyetlen gyártó, aki ehhez a konzolhoz asztalt csinál. Szerintem nekünk van a legtöbb keverőhöz gyártott asztalunk, a legtöbb féléhez, pontosan ezekből az igényekből alakult ez ki. Ilyenkor ugye azt is megnézzük, hogy az a keverőpult mennyire ténylegesen stúdió közegben használatos, mert van, aki beviszi a sima hangosításnál használt keverőket az amatőr stúdiójában. Ja, Midas cuccokat például. Igen, de ezekre is megcsináltuk, és ezekre is megcsináltuk a szériát, és tudod mi az érdekes? Hogy van, akinek az megfelel. Szerintem hangszereket gyűjtenek bele össze, szintiket, és nem kimondottan keverésre használja, vagy nem a mixhez. Úgyhogy mi mindenre vevők vagyunk. Van-e legkeresettebb termék? Van-e 3 top, amiből a legtöbb megy el, és amire a legnagyobb az igény? Alapvetően talán a kiépítéséből fakadóan a Producer széria az, ami a legkeresettebb, abból is a Producer XL nevű asztalunk. Szerintem ezt követi talán a Studio széria, és azt hiszem az Artist. Szerintem ez a 3. Ez a 3 alapmodell, így van. Van-e kilátásban valami nagyon, nagyon más, mint amit eddig csináltatok? Bármi olyan, amiről már szabad beszélni, de egyfajta váltás esetleg, vagy valami más irányban elmozdulás, erről lehet beszélni? Hát most lesz egy modulár asztal, amit próbálgatunk, ami kifejezetten az Eurorack szabványhoz készül. Oké. Megnézzük, hogy milyen, meg hogy működik. Azzal nekem van némi tapasztalatom ilyen modulokkal. Kicsit más világ, de reméljük, hogy jó lesz. Igen, mert a kiállításokra, amikor kimegyünk, akkor teli van vele. Igen, nagyon nagy kultúrája van ennek most már. És reneszánszát éli ez a dolog újra, igen. Úgyhogy akkor lesz most egy Raven asztal, ha jól tudom, Szabi. Igen. Az érdekes. Igen. Amit már régóta tervezünk. És azon gondolkodom, hogy nem volt még egyébként. Raven nem tudok róla. Az új, amit csináltunk, Slate cucc, soha nem csináltunk. Mindig akartunk,
és soha nem Mert nekem a gépem teli van ilyen hülye rajzokkal, csak nem tudom, hogy melyik az, ami kiment, melyik nem. De lesz, igen, lesz. Talán holnapra ígértem, nem? Tudom, ma este nem alszom, de lesz. Ennek azért van egy olyan oldala is, igen, hogy a Szabi végigmondta a terv megvalósulását a készasztalig, de itt azért rengeteg kiegészítő háttér dolgon is dolgoznunk kell folyamatosan, míg ez oda jut, hogy egy eladható termék lesz. Tehát itt a weboldalon a szerelési rajz, a blueprint, tehát, hogy, és azért nagyon sokszor van, hogy azt hiszük, hogy kész, aztán kiderül, hogy valami változtatni kell, és akkor dominó elv szerint. Azért nem szeretem, amikor azonnal, tehát én szerettem azt, a régebbi időszakban volt, hogy először legyártottuk, tehát meg volt tervezve, legyártottuk, próbálgattuk, és utána, amikor minden stimmelt, akkor indult el ez a folyamat, hogy webre került, ma már erre nincs idő. Tehát ma nagyon sokszor van az, hogy leadtam a rajzot, másnapra csapat összeszedi, hogy nézzen ki a szobába ez az asztal, megcsinálják a 3D-t, felkerül a webre és már megy ki. De az nem azt jelenti, hogy nem jó az asztal. Tehát mindig, ha kiderül, hogy nem jó, akkor gyorsan változtatunk, vagy kap valami plusz szerkezeti kiegészítést, de hosszas folyamat van még a tervezés után, igen. Tehát még elég sokan dolgoznak rajta, hogy a végén webre kerüljön. Fel lehet venni egyáltalán a versenyt ezeknek az új termékeknek a megjelenési sebességével? Egyszer csak lett SSL UF szériánk, most lett Slate Raven új, ki tudja, hogy mire megjelenne erre építve egy asztal, addigra nem jönne el megint egy újabb Slate, mikor jön az új SSL, Avidnak milyen kontrollerre lesz most, ezt mennyire lehet gyorsan lereagálni egyáltalán, vagy megéri-e lereagálni? Ezért fontos szerintem, hogy szenvedélyesen szeretjük ezt a Pro Audio szakmát, mert folyamatosan saját érdeklődésünkből fakadóan lépést tartunk azért a dolgokkal, és talán ez is egy picit megkülönböztet minket más gyártótól, hogy szerintem gyorsabban is reagálunk ezekre az új termékekre, mint mások. Tehát például, amikor az SSL-nek kijött ez a kontrollerre, egyből tudtuk, hogy hú, ez egy nagy dobás, és hogy erre kell csinálni aztán. És megy is, tehát az veszik is rendesen, mert ugye mi azt csináljuk, hogy az asztal közepét, ahol ezek a kontrollerek kerülnek, az SSL kontrollerek, azokat testre szabjuk, tehát hogy megmondja a vevő nekünk, hogy melyikből hány ilyen kontrollerre van, és akkor arra alakítjuk rá a közepét az asztalnak. Gyorsan reagálunk, azért reagálunk gyorsan, mert mi is vágyunk ezekre az eszközökre. Szeretnénk. És így tudunk hozzájutni, tudod, legalább virtuálisan, de megvan, tehát ott van, bent van a stúdióban, nem tudunk odaülni. Bár volt olyan például az Audient, mikor az első ASP asztalt terveztek. Ők elküldtek egy pultot. Ők küldtek egy pultot nekünk. Igen. Azért, hogy... Igen. Ez jó. Az nem is tudom, egy fél évig lent volt a stúdióban az a pult. Kerülgették. Igen. Egyébként az van, hogy a Szabi nagyon okosan kitalálta ezeket az asztalrendszereket, és nyilván munka van velük, amikor átalakítjuk valami egyébre, de most az SSL kontrolleres asztalunk az gyakorlatilag egy producerforma. Igen. Tehát van egy gerinc, amit... Igen, sokszor van átjárhatóság. Nem a nulláról kezdjük el ezeket Az egyszerűbb kontrollereknél könnyebb. Tehát a keverőpultoknál egy picit nehezebb, mert teljesen más formavilágokat hoz már az alapkeverő. Viszont mindig, minden évben ugye újítunk, meg fejlesztünk, de mindig kialakul egy olyan séma, ami alapján a tervezés zajlik. És minél régebb óta vagyok benne, annál gyorsabban tudok haladni vele. Mik a jövőbeli tervek, hogyha arról kellene beszélni, hogy 5 év múlva hol látjátok magatokat? Van-e valami álomprojekt, vagy van-e valami távlati cél, amin dolgoztok, vagy amin fogtok dolgozni? Ez változik egyébként, tehát mindig vannak, és aztán az idő mutatja meg, hogy mi az, aminek van realitása, és mi az, aminek nincs. Azért elég régóta beszélgetünk például arról, hogy lehet, hogy jó lenne valahol egy Nyugat-Európában egy showroom. Elképzelhető, hogy Londonban, ahol Iván él, mert nagyon sokan kérdezik, hogy hol tudják megnézni ezeket az asztalokat. Én viccesen azt szoktam, hogy képeket adunk el, mert igazából egy honlapon egy 3D grafikát látnak a leendő vevők, és az alapján hoznak egy döntést, és ahhoz képest
ezek nem olcsó termékek. Egy nagyon jó 3D-s grafikát hozzáteszem, tehát én frankon bekajálom, hogy ez igazi. De jogos az igény, hogy szeretné valaki látni élőben, és erre egyelőre csak a kiállítások nyújtanak lehetőséget nekünk. Nemrég jöttünk vissza Londonból, most pont csütörtökön utazunk Rómába, pontosan emiatt is igyekszünk ott lenni ezeken a kiállításokon, hogy nekünk is jó találkozni a húsvérvevőkkel, meg nekik is jó, hogy egy picit meg tudják fogni, meg tudják nézni, hogy ez valóságban hogy is néz ki. Úgyhogy szerintem ez a showroom, ez egy olyan cél, aminek én nagyon örülnék neki, hogyha egy pár éven belül meg tudnánk valósítani. És hát ami egy nagy álom vagy terv az az, hogy nekünk Amerika a legnagyobb piac, és valamilyen módon szeretnénk ott ha nem is helyi gyártást így az elejétől kezdve, de legalábbis valamilyen raktár vagy egy helyi üzletet, ahonnan tudunk szállítani gyorsabban az amerikai vevőinkre. Ez csak a szállítás szempontjából lenne praktikus, vagy valami újításra is adna lehetőséget? A szállítás, a vámmal kapcsolatos hercehurca, ami van, tehát az valós, és hát biztos, tehát így a gyártás technológia területén. Minden hozna újat, tehát valójában más szabványokkal dolgoznak, tehát lehet, hogy az amerikai piacra ott helyben készült dolgok egy picit mások lennének, nem tudjuk még. Férne egymás alá 3 kalapács malnikás billentyű. Valamit kitalálunk. Mire vagytok a legbüszkébbek a céggel kapcsolatban, vagy ezzel az egész Busó Audio dologgal kapcsolatban? Ha visszatekintetek arra, hogy... 4000 hangstúdiót berendeztünk. Erre büszkék vagyunk, arra, hogy az egész világot megtöltöttük, meg arra, hogy egy ilyen baráti közösség maradt. Tehát a rengeteg nehézség ellenére azért mi egymás irányába mély tisztelettel viseltetünk, úgyhogy szerintem ez egy jó pont. 13 éve vagyunk, vagy mióta vagyunk? Nagy szerencsénk van, mert borzasztóan 3 különböző típusú ember vagyunk, de az ilyen fundamentumokban szerintem mindig egyetértünk. Tehát olyan nagyon ritka, hogy valamiben alapvetően ne értenénk egyet. És igazából egy barátság van így köztünk, úgyhogy nem is nagyon tudjuk szerintem mi ezt másképp elképzelni. Amikor nem értünk egyet, akkor nyilván irgalmatlant veszekedünk egymással, de utána lecsillapodva megbeszéljük, hogy mi a legjobb megoldás. Másik, amire én abszolút büszke vagyok az, hogy úgymond külső tőke nélkül indultunk ennek neki, és az egész 13 éve abszolút organikusan fejlődik, tehát hogy soha semmilyen külső pénz vagy egyéb segítség ebben nem került. Hát uraim, gratulálok, és nagyon-nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, hogy ez az interjú létrejöhetett. Mi pedig köszönjük, hogy jöttetek. Mi köszönjük. És köszönöm szépen nektek. Köszönjük.